Sziasztok, PC Guru nézők és társalgók! Itt ülünk Badakkal, Ádámmal. Hello! Én Bőti vagyok. És egy igazán különleges csomag az, amit most megmutatunk. Két játék lényegében, a Fun Hill Games-től. Vallásos témájú társas játékokkal foglalkoznak, ahogy az látszik is lényegében Kings of Israel, illetve a Wisdom of Solomon esetében. Hát volt már a társalgó rovatban mindenféle társas játék, a kellemes környezet és természet mindenféle bemutatásától kezdve a démonok megidézéséig és dungeon crawlerekig, szörnyvadászatokig, gyilkolós témákig, ilyen még nem. Hát ilyen még nem. Viszont én azt gondolom, hogy semmivel sem ér kevesebbet, sőt, amit közvetít, az lényegében egyáltalán nem negatívum, és Kings of Israel egy az a már volt is élményem, egy kifejezetten jó Pandemic klón. Egy nagyon ötletes, érdekes megvalósítása annak az elképzelésnek, amit a Pandemic azért ugye sikerre vitt. Nem agyon dizájnolt, nincsen tele minivel, viszont egy nagyon jó pofa stílusú társas játék. Könnyen megérthető, jól illusztrált szabályfüzettel, ahogy az látszódik, tehát hogy lényegében minden megvan rajta, mutatva minden lépés. Kezdve a setuptól a különböző akció lehetőségekig, vannak különböző játékmódok is, és hát látszódik a vastagságán is, meg ahogy fel van vezetve. Igen. Nagyon jó családi játéknak akár, vagy barátoknak. És akkor ami érdekesebb, az maga a játéktábla, ugyanis eleve a Kings of Israel, az tulajdonképpen így az izraeli, jeruzsálemi időket veszi végig a különböző királyokkal, ugye hitelesen végigvezető őket idő szerint, a jó királyok, illetve a pirosak, a rossz királyok, hát az látszódik, hogy egy idő után már... Nem jött össze neki. Nem? illetve vannak olyan helyszínek, amik csak adott játékos számnál valósulnak, meg ilyenkor mindig húznak a játékosok, tehát úgy indul lényegében, mint a Pandemicnél. Eleve a játék elején felhúzunk helyszínkártyákat, oda lekerülnek a bűnkockák, mert hogy itt ilyen bűnkockák vannak, amik lekerülnek bizonyos helyszínekre, valóban kettő, valóban egy. Ahova már három kerülne, oda egy bálvány kerül. Az aranybálványokkal van itt a probléma. Igen, a bálványimádást igyekszünk felszámolni, ugye? Bizony. És onnantól kezdve, hogyha valahol bálvány van, akkor hogyha lekerülne kocka oda, akkor akkor a környező városokba fog lekerülni. Tehát mindig, ami össze van kötve, ugyanígy a más nemzeteknél is. Nem a nemzetekre kerül le, hanem az összeköttetésben lévő helyszínekre. A játékosok célja pedig profétaként járják a vidéket, és a játék vége az egyébként úgy következik be, hogyha vagy a játékos számtól függően oltárokat építenek, és akkor azokat ugye lehelyezik, vagy pedig elfogynak a bűnkockák, vagy elfogynak a bálványkockák. Mipölök. És... Bálványbárány. Lényegében ennyi az alap. Viszont egy csomó opció van még. Ugye egy csomó kártyánk van. Hát eleve a proféták azok különböző képességekkel rendelkeznek, úgy indítanak tulajdonképpen játékot. Akkor ez egy fokkal barátságosabb, mint hogyha a spanyol inkvizíció jönne, mert hát arra nem számít sose senki. Itt igazából az a lényeg, hogy ha egy adott helyszínre lépsz, akkor egy bűnkockát leszedhetsz. Két akcióval bálványt is, a bizonyos számú kártyával, illetve típusú kártyával oltárt építhetsz, illetve hogyha van valahol oltár, akkor ott az adott nyersanyag felhasználásával pedig az adott helyszínről az összes bűnt, és a környező összes helyszínről egy-egy bűnt elvehetsz. És ami jó pofa még, az tulajdonképpen, ugye vannak a különböző nyersanyagok, ez az arany, a fa,
és a többi. Ezekből kell gazdálkodni, ez is egy akció, hogy felveszel két lapot, vagy egy lapot, bocsánat, egy lapot kettővel indítunk. És ami jó pofa az ugye, amikor az adott királynak az időszaka van, akkor vagy egy áldáskártyát a jó királyoknál, vagy pedig egy színen punishment kártyát kell felhúzni, ami valamilyen hatást fog elindítani. Bűn és bűnhődés Izraelben. Különböző idézetekkel, gondolom, történelmi eseményekkel. Ószövetségi idézetekkel, gondolom én. Igen, többnyire. Vagyis, hogy hát... Kizárásos alapon. Meg annyira nem tudom az összeset, mert én annyira nem ismerem a Bibliát, úgyhogy fogalmam nincs, hogy melyik. De Genesis, illetve különböző nevek szerint van szétosztva. Foretold Event, ezek amik érdekesek még, ugyanis ezek visszakerülnek a pakliba, miután elolvastad, rákerül több lap, és be fog következni, tudod? Tehát azért vagy ugye proféta, tudod, hogy be fog következni, és onnantól kezdve tudsz azért tenni, hogy felkészülj rá. Ha lesz is hatása, negatív hatása, minimalizált. Tehát ez például szerintem egy nagyon jó elem, ami különlegessé teszi, és még hozzáad magához a tematikához is. Mert ha már profétaként járjuk a világot, akkor mi lenne egyértelműbb annál, mint hogy látunk előre bizonyos eseményeket. És akkor persze vannak a blessing lehetőségek, amik pedig a jó királyoknál valami jó hatást hoznak. Szerintem maguk az illusztrációk is teljesen jók, tehát megadják ezt a stílust, világot, ami a témához illik. Tehát egy ilyen viszonylag visszafogott kinézetű, de abszolút illik a tematikához. És mondom, elég egyszerű is, tehát jó pofa. Nem tolták túl benne a hittélítés vonalat. Nem, talán, abszolút szerintem. Ez így kultúráltan adja át az egész dolgot, mert az embernek azért valljuk be, néha fenntartásai vannak akármilyen vallásos témájú játékkal. Hogyha először hallja, hogy vallásos témájú játék, biztos jönnek, aztán meghittélítenek engem jól. És abszolút és automatice ellenáll, igen, de hát itt azért nem, egyáltalán nem. Ja, és még lehet is belőle témán dolgoz fel, tessék. És még lehet is belőle tanulni. Legalább ragad rá egy kis történelmet. Szomszédság, kis földrajz, mit tudom én. Nem. Szerintem abszolút korrekt, és nagyon ajánlom. Akár én azt is el tudnám képzelni, hogy ez is még, ugye szoktuk beszélni a Genius Games-nél, hogy különböző tudományos témákat feldolgozó játékok iskolákban jól jönnének. Még ezt is el tudnám képzelni egyébként, mert hogy tényleg olyan történelmi témát dolgoz fel, ami nem jellemző, és játékosan mutatja be, méghozzá egy elég jó mechanikával. Csak hát ugye ez az kéne, hogy egy magyar kiadó például bevállalja. Hát, minimum igen, mert azért eléggé szöveg nehéz volt így első ránézésre. Igen, kell hozzá. És akkor a Wisdom of Solomon, ugye szintén hasonló téma, csak más megvalósítás. Munkás lehelyezés. Hasonló stílusú szabályfüzet. Ez pedig egy abszolút, úgymond hagyományos munkás lehelyezős társasjáték. Nyersanyaggyűjtögetés, és a többi. Itt a templom megépítése a fő. Na, ez látszik, hogy még nem volt játékban, még ugye megvannak a tokenek. Majd ilyen lapkákkal lesznek leborítva a templom különböző részei. De ahogy vesszük le azokat, úgy épül a templom. Mindjárt meg is mutatom. Ezt ugye csak részleteiben tudom úgy, hogy még nem játszottam. Több helyszínen zajlik a játék. Egyfelől nyersanyagok vannak, ahova felkerülnek a különböző faj és a többi nyersanyagok, ugye különböző színekkel vannak jelölve, mindenkinek megvannak a munkásai, hát ezek ilyen kis hagyományos. Nem alapvágott kinevet a végénes figurák. Ez itt ezekről eszembe. És ugye nyersanyagok vannak, itt lehet cserélni, tehát beadsz valamiért, és azért kettőt elvehetsz, de minden egyébként mutatva van elég szépen.
Egy ránézésre nem jönnék rá egyébként, hogy hogyan működik. Egyszer viszont, hogyha átfutod a szabályfüzetet, már akkor már nagyjából érted, illetve hát elég jó videók vannak. Annyira nem. Különböző helyszínek kerülnek fel, amiket meg lehet építeni. Ezekért megkapod a favor pontokat is, azokat... Azokat gyűjtöd a győzelemhez. Egyébként igen. Elég sokfajta kártya van, meg extra kártyák, ezek ilyen fortune kártyák. Ezek viszont kifejezetten szépen vannak szerintem így dizájnolva. Hát hasonló a Kings of Israel. Egy picit még letisztultabb így ebben a színvilágban minden. Igen, hát nem annyira fekete-fehér. Szerintem mutatósak és teljesen eltérő mindegyiknek az illusztrációja. Itt van ugye a templom, amire a lapkák kerülnek. Mindig, amikor egy játékos ide teszi az egyik munkását, akkor befizeti a megfelelő nyersanyagot, vagy ezt, vagy ezt. Mindig, amikor már van ott lent munkás, akkor egyel többet. És ugye, hogyha elkészül a teljes, akkor van vége a játéknak. Még van valami... Ja igen, azt hiszem, hogyha mindenki felépítette az összes házát, mert hogy lehet még pluszban, amikor itt valamelyiket megcsinálod, felépíted, akkor leteheted az adott színű házad, amihez útvonalak is járnak. És akkor folyamatosan össze lehet kötni. Mindig, amikor leteszel majd ide munkást, akkor megkapod ezt, ami oda tartozik, nyersanyag, plusz, amivel össze van kötve, és nem másé. Tehát, hogy egy elég sok szintéren mozgó munkás lehelyezős játék, szintén adott tematikával, és szintén nem arra megy rá, hogy hittérítsen meg, nem tudom. Viszont egy nagyon jó pufa történelmi pontot fog meg, ami nem annyira közkedvelt így a társasjátékok, meg nem annyira feldolgozott így a társasjátékok között. Úgyhogy már csak ezért is gondoltam, hogy érdemes bemutatni a Fun Hill Games-nek a játékait. Szerintem eléggé egyediek. Igen. Még úgy is, hogy ugye más tehát hogy más játékokból merítenek. Igen, hát maguk a mechanikák azok nem, nyilván nem forradalmiak. Igen. De attól függetlenül maga a témaválasztás az olyan, hogy tényleg egy olyan, hogy mondjam, üres rés a piacon, amit szerintem igyekszenek föltölteni. És minőségi formában. Tehát, hogyha megnézed, akkor az anyagminőség is teljesen rendben van, jó a design, jó a kialakítása az egésznek, jól működik. És ezt el is felejtettem mondani például a Kings of Israelnél, hogy ott van olyan mód is, hogy hamis proféta, és akkor van egy fekete játékos, aki nem játékos, hanem mi, és ő, ahogy lép, mindig az oltárokat célozza meg, és azokat rombolja. Milyen kedves. Tehát, hogy van még ilyen extra játékmód benne, ez csak így eszembe jutott. Úgyhogy nekem nagyon szimpatikusak egyébként a Fun Hill-nek a játékai. Kifejezetten élvezetesek is, szórakoztatóak, ilyen tipikusan rejtett gyöngyszem, hogyha azt veszük annak, aki persze valamennyire nyitott erre a témára, és nem azt mondja, hogy egyből kizárja, csak mert. Azt még nem is mondtam egyébként, hogy itt is vannak ugye ilyen helyszínek. Ez a végén már, amikor, tehát itt évek vannak, amikor elfogy az összes munkásod, akkor letelt az év, jön az újabb, és amikor az utolsó munkásaid vannak, akkor ezekre még letehetsz ilyen kis csoportokat, és akkor például három kártyát felhúzol, mindegyik nyersanyagból kapsz egyet, és a többi. Szerintem teljesen jó, nekem kifejezetten tetszik. Hát ízlések és pofonok persze. Hogyha valakinek van tapasztalata, akár a Fun Hill Games játékokkal, akár más, akkor vegyük most kifejezetten az ilyen vallásos témájú játékokat, kevés van viszonylag, bár van. És néztem, hogy azért van még egy-két minőségi, talán a Commissioned, vagy valami ilyesmi a címe, amit valaki, vagy valamelyik cég kiadott, és betámogatták elég sokan Kickstarteren, az egy ilyen felkapottabb darab, csak elfogyott talán. De hogy van egy pár, hogyha valakinek van ilyesmivel tapasztalata, biztos, hogy van azért olyan, aki érdeklődik a téma iránt, és akkor megpróbál ilyeneket felkutatni, ezért érdekel a vélemény. Úgyhogy nyugodtan szóljatok hozzá, remélhetőleg meg is hoztuk a kedveteket valamelyik játékhoz. Az én szimpátiámat mindenképpen elnyerte a kiadó, és ahogyan mindig, iratkozzatok fel, csengettyűzzetek és kövessetek minket, hogy legközelebb sem maradjatok le. Sziasztok! Hello.